Kedves követőink, sziasztok! Jó reggelt kívánok ezen a gyönyörű, szép napsütéses nyári napon. Nagyon sok kérdés érkezik hozzánk azzal kapcsolatban, hogy lehet-e ilyenkor, ilyen melegben ültetni a növényeket? Lehet. Konténeres dísznövényeket egész évben ültethettek, kivéve nyilván, ha fagyott a föld, hiszen akkor nem is fogtok tudni ültetőgödröt ásni a növényeknek. A lényeg az, hogy lehet őket ültetni, de nem a legmelegebb időszakokban, tehát ez a délelőtt 10-től délután 6-ig nem ültetünk növényt, semmilyet sehova. Előtte és utána időszakokban abszolút lehet növényt ültetni, ami nagyon fontos, minden növényünknél el szoktuk mondani, legalább akkora ültetőgödröt kell nekik készíteni, mint amekkora cserépben vannak. Ezt jó minőségű földdel fel kell tölteni. A jó minőségű földet azt úgy értem, hogy tápanyagban gazdag, tehát ne a legolcsóbb virágföldet vegyétek meg a boltban, vagy éppen ahol jártok, hanem egy tápanyagban gazdag virágfölddel töltsétek fel, vagy ha jó minőségű az a föld, amiben egyébként is kerül a növény, akkor egy kis komposzttal vagy zsákos trágyával fellazítjátok, az is tökéletes lesz a növényeknek. Na, ebbe beleültetitek ebbe a közegbe a növényeket, és utána jó alaposan belocsoljátok. Nagyon fontos, hogy ültetéskor is, és utána következendő napokban is mindig elegendő vizet kapjanak a növények. Ez természetesen növényfüggő és időjárás függő, hogy melyik növénynek milyen mennyiségű víz kell, de az első 1-2 hétben mindegyik növény kell, hogy folyamatosan vizet kapjon. Illetve mi azt szoktuk javasolni, hogy az első 1 évben rendszeresen öntözzétek a növényeiteket, hiszen ez nagyon fontos a gyökeresedés szempontjából, és hogyha egy növény megfelelő gyökérzetet tud kialakítani, erős gyökérzettel rendelkezik, akkor a későbbiekben nem lehet problémája a fejlődéssel, illetve a kártevőknek is sokkal könnyebben fog ellenállni, mint egy olyan növény, amely nem tudta a gyökérzetét megfelelően kinevelni. Talán ennyit szerettem volna elmondani, keressetek minket Zala Boldogfene József Attila utca 28-ban, vagy gyertek a weboldalunkra www.csaszarfa-kerteszet.hu. Várunk benneteket akciókkal, és ezekkel a gyönyörű növényekkel, amiket itt láttok a videón. Legyen csodaszép hétvégétek, sziasztok!